Na szavaztok, srácok, én Ádám vagyok, és itt lennék egy következő videóban. És ebben a mai videóban most el fogunk menni a Netherbe, és ott lakunk kreatívba most. Most meg fogjuk építeni kreatívba. Na akkor építsük a kaput. De előtt még visszaváltok. Ide. Így látom, hogy van itt egy kicsi, ezt gyorsan befedem. Legyen a ház mondjuk téglából, vagy legyen inkább kockából ebből. És jöjjön meg a kapunak egy darab. Inkább a kaput megépítem most. Kapu. Kedvenc mesekaraktereid most plüss és műanyag figura csomag kiszerelésben. Végtermékek széles választéka a Formatex-től. Így. Hoppa. Meggyújtjuk egy gyújtóval, és így már a kapu megnyílt. Hű. Na, látom, maglablokok is vannak. Ilyen lesz. Építsük a házat. Zombi marcik is vannak. Azért kardot is veszek elő, hát ha jönne egy itt. Gyémánt kard, az most megfelel. Nekem. Itt én vagyok Ádám, a gyémánt kardos. Csak én. Így. Így. Most srácok, amíg game módban vagyok. Itt vagyok fent egy kreatív szerverem. És Anika most nincs itt. Srácok, most Anika azért nincs itt, mert ő srácok, ő beteg, és most nem tudott velem együtt videózni, mert ő most nincs itt nálam. Csak akkor tudunk egymással játszani, ha az ő telefonja is itt van, de most ő nem tudott játszani. Mindegy, akkor váljtsunk ide. Így, na, itt majd ablak lesz. Azokat megölöm. Megölöm ezt a malacot azért. Hopp. Hű, ez mit adott? Egy arany... Hűha, miket aznak? Ezt azért megölöm, ezt adni fog valamit. Mi? Az adattihoz is valamit. Ez mi? Akkor meg... Leülöm, ezek ne legyenek. Mindegy. Ezt így. Ezt így. Hű, lábak folynak az égbe. És srácok, amúgy srácok, azt mondták nekem a nézőim, hogy ha lerakok itt egy ágyat, felrobban. Nekem sem tudhatjuk. Mi történik? Én sem tudom kardot.
Így. Rosszul csináltam. Így. Akkor ezt építsük így be. Befoltozom. Így. Na akkor ez megvan. Így. Még a padlót és a tetőt. Akkor a tető megvan. Így. Így. De. Így. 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 Srácok, ez a videó most ennyi lett volna. Ha tetszett, akkor dobd lájkot, én Ádám voltam, és itt tettem volna egy következő videóba. Sziasztok!